és mennyasszony, kik itt vannak ketten, éltesse őket a fenséges Úristen, kiknek ma hangzott el az ajkáról a boldogító igen, az életük boldogság és öröm legyen. Csengjen a pohár, és zengjen a nóta, valamint túlórázni járjon hozzátok a gólya. No de a gólyára azért ne várjatok, csak mindent ti magatok csináljatok. Csak szépen csöndbe, hogy zajos ne legyen, hogy egy szép kis göndörhajú kisfiatok legyen. A vőlegényünket pedig az Isten éltesse, és menjen, hogy pihentesse a lábát, hogyha majd eljön az idő, futkosva, szaladva bírja keresni a bábát. Húzd rá muzsikát! Shvatili smo, zar ne? Ja, Ada, ja sam grad u kome se mnogo toga proizvodi. Industrija, što kažu. A ovo je svadba. Neki bi valjda hteli da se i to zove odelenje za pripremu, za proizvodnju budućih Ađana i Ađanki. Ta kakva priprema, kakva industrija, mi to tako na malo starinski način radimo, znate. Sve nam je inače moderno, ali ovo, eto, ne umemo drugčije. A baš nam lepo. Önök itt vigadnak, hogy mi velünk mi történt, arra nem is gondolnak. Kedves mennyasszonyunk, nem tudom, hová lett. Vőlegényünknek is immár nyoma veszett. A nagy keresésbe már belefáradtam, de nyomukra bizony sehol sem akadtam. Mennyasszony vőlegény nélkül úgy gondolom, hogy sehol a világon nincsen lakodalom. De kedves házigazdánk adott egy tanácsot, hogy meg ne rontsuk e vidám mulatságot. Míg mennyasszonyunkat visszahozza lába, addig ez a kis menyecske venjen részt a táncba. Nosza, muzsikusok, ne szunnyadozzatok, most jött meg a kedvem. Egy szép csárdást húzatok, mert különben szétverek rajtatok egy pálcát. Hát járjuk el most az újasszony táncát. Húzd rá! Csóki táncol az újasszony! To je mali grad, ima čuda svoja.